Nagyon sok szeretettel köszöntöm a kézi vezérlés extra nézőit, valamint mai beszélgető társunkat, Kácsor Grétát, a Váci kézilabda csapat oszlopos tagját, egyben a magyar válogatott tagját. Szia Gréta, köszönöm, hogy beszélgetsz velünk. Sziasztok, én köszönöm a meghívást. Na, azt javaslom, hogy mi ezt egy ilyen üdítő beszélgetésnek szánjuk, és remélem, hogy az is lesz. Essünk túl gyorsan a nehezén az elején. Nyilván hozzád is visszajutott, meg hallottad, hogy mindenki a testbeszédeddel noszogat, vagy hogy ez ilyen gyakori téma, hogy a testbeszéded nem egészen ugyanazt tükrözi, amilyen te belül vagy. Hogy ezzel te szembesültél, meg mikor szembesültél, meg hogy van ez az egész? Hogy tényleg ez két teljesen különböző attitűd? Hát tudom, ezt András mondta. Igen. Nyilván tőle én ezt már évek óta hallgatom, hogy nem jó a testbeszédem, viszont én az a probléma velem, hogy ami a szívemen, az a számon, az az arcomon, egyszerűen nem tudok. Ha valahogy nem sikerül egy támadás, vagy védekezésbe valamit elrontok, egy lövés elrontok, akkor nem tudok mosolyogva visszajönni. Szóval aha, értem én, hogy kell az a keménység, hogy mutassam ki, kifelé, hogy én erős vagyok, viszont azért nyilván ennek nem tudok örülni. És abban már fejlődtem sokat, hogy fiatalabbként már nagyon olyan voltam, hogyha kihagytam egy helyzetet, akkor onnantól kezdve az ennyi volt ez a meccs, mert teljesen kardomba dőltem, és nem tudtam már mást csinálni akkor az. Tényleg elég volt egy helyzet, és kész, elment a kedved? Hát igen. Azért ez már jó pár éve volt, még szerintem ifibe játszottam, és most már azért szerintem látszik az, hogy attól függetlenül, hogy kiadjuk egy helyzetet, vagy hibázok, nem félek hibázni. Szóval lehet, hogy ezt más nem így látja, viszont én akkor is csinálom tovább, csak nyilván hát nem tudok örülni neki, egy játékos nem tudom, hogy tud örülni neki, ha hibázik. De szerintem nem is erről van szó, ugye Németh András mondta ezt, ugye a szakosztályotoknak az igazgatója, talán jó mondom a titulusát, de azt is hozzátette, hogy voltak éppen ez nem feltétlenül azt tükrözi, amit te érzel, meg amit gondolsz, most keresem a jó szót, tehát néha igen, egy kicsit olyan flegmának tűz, de ő rögtön hozzátette, hogy ő ismert téged, te nem vagy az. Tehát tényleg ez ilyen ellentét dúl benned ezzel kapcsolatban? Nem tudom. Én alapból tényleg egy flegma ember vagyok. Na hát akkor meg mégis, hát akkor ennyi. Főleg, hát inkább olyanokkal, akik nem ismernek, azok nagyon ilyen embernek gondolnak, viszont akik utána megismernek, és jó baráti kapcsolatot ápolunk, vagy csak ismerjük egymást, akkor már tudják, hogy ez nem igaz. Aha. Tehát akkor ez egyfajta ilyen ösztönös védelmi állarc, nevezzük annak kifelé. Lehet, igen. Igen, én is ezen gondolkoztam, amikor megbeszéltük, hogy ma te leszel a vendég, hogy valóban van egy ilyen ellentét a között, amit a pályán egyébként kézilabdában látunk tőled, meg néha az a fajta mozgás kultúra, amit mutatsz, amikor nincs nálad a labda. Ezért egyébként megkérdeztem a Szabó Edinát, hogy mi a véleménye rólad. És kicsit meglepődtem, mert szinte csak jót mondott. Sőt, azt mondta, hogy ha az Érd nem építette volna le a csapatát, akkor biztos, hogy elcsalt volna már az Érdbe játszani magához. És ezzel kapcsolatban az jutott eszembe, hogy te mit gondolsz, neked milyen edző az, aki kellene, vagy aki kell, hogy kihozza belőled a maximumot? Mert ugye ez a flagmaság, amit mondasz, ez azt is jelenti, hogy néha azért gondolom az edzőnek kell téged hát noszogatni, vagy szóval nem mindig csak a dicsérgetés hat rád, vagy lehet, hogy igen. Ezért kérdezem, hogy szerinted az ideális edző az neked milyen? Hát én úgy gondolom, hogy nekem, én nem vagyok ez a sértődős típus, szóval, hogyha nekem egy edző igenis megmondja, hogy keményen belém áll, hogy ez most rossz volt, és ne így csináld, emit csináld, akkor én azt teljesen elfogadom, szóval nekem ezzel semmi problémáim nincsenek. Nyilván hát az a baj, nem sok edzőm volt még felnőtt szinten,
Úgyhogy, és most vissza is megyek majd egy olyan edzőz, aki előtte 5 évig volt az edzőm. Viszont én úgy gondolom, például a Zolival nagyon jól megtaláltuk a kapcsolatunkat, hogy tényleg, amikor... Bocsánat, Szilágyi Zoltánról beszélünk, csak ha valaki nem tudná, és mész vissza Debrecenbe. Igen. Igen, elnézést. Vele nagyon jól megtaláltuk a közös beszédünket, hogy tényleg tudta, hogy mikor kell azt mondani nekem, hogy tedd már oda magad, és tudta, hogy nem vagyok, hogy nekem most kell az, hogy például leszidjon, viszont azt is tudta, hogy mikor kell egy kedves szót szólni, hogy nyugodj meg, jó lesz az, csinál tovább. Ő ebben nagyon, nagyon megtalált. Tehát ő tudja a kulcsot hozzád magyarán. Igen, vagy... igen. Na, és nem akarlak, nem is foglak kellemetlen helyzetbe hozni, és nem azt kérdezem, hogy ez most jelen helyzetben hogy van, hanem inkább azt világítsd meg nekünk egy picit, hogy a felállás hogy néz ki Vácon. Van egy edzőtök, Otto Katalin. Ott van szakosztály menedzserként, Kirchner Erika, vagy elnökként, aki azért szintén elég aktívan belefolyik, gondolom, a dolgokba. Ott van Németh András, mint szakosztályigazgató. Hogy ti három felől kapjátok az infót folyamatosan? A szakmai részt tekintve? Nem mondanám, mert nyilván megbeszéli András, Era és Kati is megbeszéli hárman az irodában, mi a taktika, hogy állunk fel, nyilván tényleg Era is ugyanúgy mondja, hogy mit csináljunk, hogy csináljuk, ő egyénileg is szokott segíteni, András is, viszont ezt ők megbeszélik, és utána egy adott dolgot mondnám. Nem szeretnék ők sem azt, hogy innen is jön egy másik infó, eminnen is, azért az nem lenne túl kifizetődő. Tehát akkor Erika és András nincs közvetlen kapcsolatban veletek? Tehát ők csak egymás között beszélnek, és aztán Otto Katalintól kapjátok az infót? Is. Legtöbbször nyilván a Katival találkozunk 0-24-ben minden nap. Nyilván ő mondja el nekünk a dolgokat. Nyilván a meccseken András is és Era is, vagyis hát András nem minden meccsen van ott, viszont Era minden mérkőzésen itt van, és ő tényleg próbál ő segíteni, hogyha vannak meglátásai. Uh-huh. És a pályán ez úgy néz ki, legalábbis kívülről úgy tűnik, hogy a Hámori Consuelo az, aki azért az irányító szerepet viszi abban, főleg a támadásban, hogy mikor mi legyen, mikor legyenek a ritmusváltások, ki hova menjen. Ő a főnök nálatok? Mármint a pályán. Nem mondanám, hogy főnök, de nyilván ő azért már idősebb játékos, mint jó pár ember ott. A belső poszton például, ugye irányító átlövőbe ő viszi a ranglétrát. Tényleg, őről azt tudni kell, hogy ő szerintem nagyon jól látja a dolgokat, és nagyon jól tudja, hogy mikor, milyen taktikai elemet kell belevinni a támadásba, vagy akár a védekezésbe is. Szóval igen, ő sokat segít ott mindenkinek. Támadásba is, védekezésbe is, hát kulcs ember szerintem, hogy ő egyáltalán ott legyen a meccsen. Tényleg kulcsfontosságú. Ti barátnők vagytok egyébként? Igen. Barátnők igen. Is vagytok? Igen. És most például ugye együtt igazoltok Debrecenben, vissza Szilágyi Zolihoz, ezt például egyeztettétek, leültetek egy kávé mellé, na figyelj, Konszi, vagy nem tudom a Konszuel, Konszuelának mi a beceneve? Koni. Jó, jogos. Koni, na most már húzzunk-e, menjünk vissza, mert jobb lesz az ott nekünk. Tehát ez tényleg ez, hogy, meg ugye úgy tudom, hogy előbb döntöttétek el, hogy elmentek Vácról, ez igaz? Mint hogy megvolt a debreceni ajánlat. Tényleg mi nem azért szerettünk volna, vagyis nem tudok az ő nevébe beszélni. Én a saját nevemben azt tudom mondani, hogy én azért szerettem volna elmenni Vácról, mert már tényleg itt vagyok lassan 10 éve, és kell egy kis új dolog az életemben. Már nagyon úgy érzem, hogy így beleunalmasodtam ebbe az életbe, és hogy valami új impulzust kapjak, új dolgokat lássak. Tényleg az környezet, ahol lakom, például minden más legyen. Ez figyelj, zenefüleinknek, te gondolom hozzád is eljutott, hogy most már azért szinte mindenki itt a kézemre körül azt mondja, hogy külföldre kéne menni. Az nem merült fel, hogy akkor még egy picit tovább Debrecennél, és akkor tényleg vadiúj legyen minden? Szerintem ez ember, vagy játékos függő, vagy ember függő, mert tényleg van, aki szeretne megtanulni új kultúrát, kimenni neki, ő nem fél tőle. Mi te félsz? Nem mondanám, hogy félek, viszont én úgy gondolom, hogy még nekem nem jött el az az idő.
Még ebben a részben én még fiatalnak gondolom magam, hogy én kiköltözzek egy másik országba. Igen, ez egyébként ez egy örök kérdés szerintem, hogy ugye sokszor szokták mondani, hogy hát a váciak fiatal, tapasztalatlan játékosok. Ugyanakkor meg néha azt olvasom pont az edző szájából, hogy a rutinos játékosainknak köszönhetően nyertünk, Kácsor Gréta, Kucora, Helembai, meg Hámori. Tehát én azt hiszem, és ebbe azt hiszem, hogy egyetérthetsz, hogy azért a pályán az, hogy mennyi tapasztalata van valakinek, mennyire rutinos, az nem feltétlenül van összefüggésbe a korával. Tehát egy játékos, mint te, aki nagyon fiatalon elkezd játszani mondjuk az NB1-be, és 20 éves korára már akár 4-5 szezon is mögötte van, azért az rutinosnak számít, hiába a személyében még egy fiatal lány, és mondjuk lehet ahhoz rutintalan, hogy kiutazzon Dániába játszani, de azért a sok mérkőzés, amit lejátszott a Váccal, azért az ad egy olyan rutint, hogy azért már nem tekintheted magadat úgy egy-egy mérkőzésre, hogy jaj, hát ezt elrontottam, mert még fiatal vagyok, ez egy menekülési út. Aki először játszik, vagy másodszor, az igen, de nem a kor számít, hanem az, hogy hány mérkőzés van mögötted, meg hányszor rontottad el, és mennyit tanultál belőle. Nyilván ezt tudom, hogy a pályán már én is teljesen máshogy érzem magam, szóval tudom jól, hogy például egy X-es meccsnél 10 másodperccel a vége előtt lehet, hogy nekem kell ellőnöm azt a labdát, vagy nekem kell felvállalnom ezeket, és ezzel nekem nincs is problémám, én felvállalom, és nem, már nem dőlök a karjaimba, vagy mások karjaiba, hogyha nem sikerül. Most már tudom jól, hogy ez a vagy egy meccs nem az utolsó egy percben dől el, hanem 60 percben. Igen, és ez ügyben magadra vagy hagyva, vagy magatokra vagytok hagyva, már hogy ezt így átlássátok, vagy ilyen jellegű képzést is kaptatok valahogy valaki erről így. Tehát, hogy ne csak a gyakorlati szinten beszéljünk a kézilabdáról, hanem elméleti szinten, vagy a sportról, vagy egy meccsről, hogy ennek hogy van a felépítése, a tematikája, hogy beszélget erről veletek valaha valaki? Én úgy gondolom, hogy nyilván szoktunk ilyenekről beszélgetni, de én például olyan ember vagyok, aki nem szívesen fogadja be az ilyen mentális dolgokról a külsős meglátásokat. Én mindig mindent magamnak szeretnék megoldani. Aha, tehát nem is fog, akkor addig, tehát nem, jöhet a jó tanács, nem baj, meg kell élnem saját magamnak, és akkor majd elhiszem. Igen, aha. Nyilván. Nyilván ez taktikában, meg technikai képzésekben, ez teljesen más, de ami már ilyen mentális pszichológiáról szól, abban nagyon makacs vagyok. Egyébként ez jó, hogy felhozta ezt a témát, mert én azt hiszem, hogy mondjuk a teória részében a kézilabdának, hogy taktikai, vagy ezeket, amiket mondtál, ez meg pont arról szól, hogy egy idő után attól lesznek jók a játékosok, vagy még jobbak, hogyha ezt magukba kezdik el figyelni. Tehát azt akarom mondani, hogy azok a norvég, vagy francia, vagy dán játékosok például, akiket én ismerek, magas szintű kézilabdázók, azok veszik az időt és a fáradtságot arra, hogy magukban is elgondolkoznak azon, hogy tulajdonképpen mit csinálnak, vagy mi miért történik a pályán. Tehát ugye a magyar játékosoknál ez annyira nem divat, hanem inkább abba vagyunk nevelve, hogy edző megmondta, ez a figura, ide menj, oda menj, akkor biztos jó, hát ő tudja, ő az edző. De valójában attól lesznek jók ezek a játékok, hogyha a játékosok rászánják az energiát, és megértik, hogy mi miért történik a pályán, és mitől lesz nekem akkor jó helyzetem, vagy mitől nem lesz jó, mert egy kicsit arrébb megyek, vagy lassabban megyek oda, vagy gyorsabban érek oda, vagy nem jó távolságban vagyok, amit nem feltétlenül tud az edző mindig elmondani, hanem a játékosoknak maguktól kell megérteni. És azt akarom ebben kapcsolatban kérdezni tőled, hogy eljutottál már oda, hogy néha magadban elkezdett vizsgálni, hogy a francba múltkor jól ment innen a lövés, most meg nem megy, most az mitől van, hogy lehet, hogy gyorsabban érkezek, lassabban, vagy nem ott zár, vagy nem odaadja,
és az edzőtől függetlenül a játékos társaiddal ezt meg tudod beszélni? Persze, meg tudjuk beszélni nyilván. Én úgy gondolom, hogy mi egy elég ösztönös csapat vagyunk. Így, hogyha megnézzük a belső hármast, őnekik nagyjából jó, nyilván kellenek az instrukciók, mikor, mit kell csinálni, egy figurát bemondani, vagy bármi, viszont nagyon sokszor ösztönből meg tudjuk oldani, például a támadásban, hogy csak akkor elkezdünk húzáskontrákat, vagy tudjuk, hogy a Conny mennyire jól cselez, vagy hogy a Csenge milyeneket tud átlőni. Szóval megvannak, tudjuk jól, hogy milyen fal van előttünk, és ugye nyilván gondolkozni kell, hogy most ez egy magasabb fal, ezért jobb, hogyha például a Conny oda megy cselezni, vagy ez egy alacsonyabb fal, bent állnak 6 méteren, akkor nyilván az átlövés kell. Szóval ezeket nyilván mi is szoktuk nézni, és én is látom, és ez is, hogy van, amikor nem úgy jön ki a lépés, vagy egy lövés nem úgy sikerül, az nem feltétlen az, hogy például nem jól zárt a beálló, vagy bármi ilyesmi, hanem egyszerűen csak nem úgy jött ki a labda a kezünkből, vagy a kezemből. Ezzel utána viszont lehet, hogy a következő két támadásban meg úgy jön ki, hogy kilövöm a ficakot. De ez nyilván tudjuk ezeket, és ezeket simán már tartunk olyan szinten, hogy fel tudjuk mérni, hogy mi miért van. No, akkor kicsit kanyarodjunk vissza a konkrét szitukhoz, meg egy fél mondattal akár Németh András nálunk tett nyilatkozatához is, ahol szóba kerültek ugye az idegenbeli Európa Liga meccseitek, amelyek hát finoman szóval sem sikerültek túl jól, hogy és nem túl rosszul sikerültek, hogy ti ezt hogy éltétek meg belül? Ez mennyire fájt nektek, hogy hát itt most azért nagyon nem domináltunk? Hát nyilván nem volt túl jó érzés, szóval én úgy gondolom, hogy a hazai meccseken tényleg tisztesen helytáltunk. Az teljesen rendben volt, abszolút. Azzal nem volt probléma. Hát idegenben nehezebb volt. Nyilván mi, ha lehet ezt mondani, mi nem vagyunk hozzászokva ahhoz, hogy egy egész hétvégét utazunk, egy egész napot ide megyünk, akkor utána ott alszunk. Ez nyilván két tavaly voltunk először talán a csoportkörbe, meg idén. Nálunk azért ez még elég friss. Nem biztos, hogy a játékos tudja, hogy ezt hogy kell megélni. András valami olyasmit mondott, hogy gyakorlatilag különbséget kellett tennetek a között, hogy most egyéni képzés van, képzünk, vagy rákészülünk a meccsekre, és most nem szó szerint így hangzott, ez a lényege az volt, hogy tulajdonképpen ti elengedtétek ezeket az idegenbeli Európa Liga meccseket, lesz, ami lesz, valahogy túléljük, aztán jövünk haza. Ugye csak ebből egy elég rossz attitűd sült ki, mert túl nagy vereségek beszaladtatok bele. Hát nyilván azért nem, ezt így nem mondanám, hogy mi feladtuk akkor. Nem, azért most egy idézőjelet. Igen. Nyilván tudtuk jól, hogy azért egy Valcsába vagy egy Viborgban nem fogunk tudni nyerni. Azért papíron is sokkal, de sokkal jobb csapat, mint mi. De nyilván ez nem elfogadható, amit mi idegenben teljesítettünk, de azért azt is tudni kell, hogy nálunk a bajnokság az első, arra kell oda koncentrálni, az Európa Liga az igazándiból egy ilyen edzőmeccsek voltak, hogy felkészüljünk a bajnoki mérkőzésekre. Tudunk beszélni picit a védekezésről? Mert azt szeretném veled megbeszélni, hogy ugye a támadásban látszik rajtad, hogy úgy mész föl, hogy még ha a flagma arcod rajtad is van néha, de hogy gyerünk, akkor majd most itt csinálunk valamit, kicselezlek, átugorlak, ellövöm a ficakot, mit tudom én. Viszont a védekezésben nem csak rád jellemző, hanem az egész Váci csapatra egy ilyen fapofa jellemző, mint hogyha sokszor azt várnátok, hogy jó, valahogy ezt éljük túl, aztán majd megyünk támadni, hogy ezt hogy élitek meg belül, mert néha olyan szinten szétesik a védekezésetek, tehát ilyen borzasztó nagy lukak keletkeznek az emberek között, ami nem mindig van így, tehát például most a Vülcse ellen, vagy a hazai meccseken, ott azért jó védekezést is tudtatok csinálni periódusokban, ugyanakkor meg néha ilyen teljesen, mint hogyha először találkoztatok volna, hogy ki van mellettem, hogy van ez az egész, hogy
Ez mitől van szerinted? Nem tudom megmondani igazából. Persze mi is tapasztaljuk, hogy van egy olyan rész, mit tudom én, a meccs első 15 percében tényleg nagyon jól védekezünk, aztán a következő 20 percben meg azt se tudjuk, hogy hol vagyunk. Szóval nem tudom, hogy ez mitől van szerintem. Nyilván gondolom, fáradunk, koncentráció, kihagy az agyunk. Nem tudom, egyszerűen fogalmam sincsen, hogy ez miért lehet. De egyébként neked belül, amikor arra gondolsz, hogy milyen játékos vagy, mikor a védekezésedre gondolsz, akkor mi jut eszedbe, hogy mit kéne ezen javítani, vagy hogy van ez? Hát nyilván nem az erősségem a védekezés, bár hozzáteszem, hogy jobban szeretek, mint támadni jelenleg. Tényleg, várj, még egyszer, jobban szeretsz védekezni, mint támadni? Igen, igen. Te, aki szórod a gólokat, és én, az hogy? Hát, mostanában már így élem meg, hogy tényleg belém is belém verték, hogy a védekezés az a legfontosabb, és tök mindegy, hogy elően most lövünk egy gólt, vagy nem lövünk gólt, a lényeg, hogy kivédekezzük az ellenfél támadást. Ez igaz, valóban, de hogy élvezetesebb is legyen, ezt még nem hallottam, de főleg egy ilyen gólzsáktól, mint hogy olyan. Szeretném azért, mert például szeretném abba is megtanulni azokat a technikai elemeket, amik még nem mennek annyira, és ezzel ugyanúgy tudom szivatni az ellenfelet, például a támadó játékost. Hát, abszolút így van, csak ez fura, ez nagyon meglepő volt a kaszádból. Még egy picit azért érjünk vissza oda, mert engem már azért ennek érdekel ennek a lélektana. Abszolút értem, meg látjuk, hogy van egy prioritás a magyar bajnokság, amit mondott, az a legfontosabb, és akkor utána jön a nemzetközi kupa. Na de ugye azért mégiscsak Magyarországot, magyarságot, meg magatokat képviselitek külföldön, tehát azért ez egy kettős érzés lehet, és nem akarok most ebben mélyebben belemenni, inkább engem az érdekel, hogy neked, mint kézilabdázónak, milyen, vagy mint sportolónak, milyen kitűzöl konkrét célokat magad elé, hogy Kácsor Gréta 4 év múlva, 25 évesen, 3 pont, hol, tehát hova akarsz te, honnan, hova szeretnél eljutni? Az egyik legtehetségesebb magyar kézilabdázóból mi lett? Nem hol? Tudom. Mi lett, hol lett? Én de nem gondolkozom ennyire előre, hogy mi lesz 4 év múlva, mi lesz 5 év múlva. Én még azon sem gondolkozom, hogy mi lesz 1 év múlva, akár Debrecenbe. Nem gondolkozom ezen. Nekem megvan most a feladatom, itt vagyok még Vácon, erre kell koncentrálnom. Aztán majd kiderül. Nyilván majd kiderül, mi lesz 4 év. Na de az biztos, hogy kiderül. Ebben az egyre biztos. Céljaid, Gréta, de céljaid azért. Nem, gondolok, de van valami olyan, nincs olyan kitűzött cél, hogy világbajnok akarok lenni a BL, vagy a mit tudom én, a Vipersben akarok játszani. Most hasonlítottam, és mit tudom én, BL-t nyerni, vagy nyilván, magyar csapat BL-t nyerni, vagy... Nyilván szeretnék majd egy BL Final Four-ba játszani, de ez minden kézilabdásnak egy álma például, vagy hogy egy olimpián részt vegyen. Ez mindenkinek az álma, és ez olyan, hogy... Jó, tehát ez ilyen magától értetődő. Jó, oké. Én igen, szerintem igen. Egy sportolónál ez magától értetődő, igen. Hogy valaki egy olimpián, vagy éppen az adott sportágában a legjobb világ legjobb négy csapata között legyen. Jó. És figyelj csak, foglalkoztok valamivel még a kézilag, vagy te mondjuk te most konkrétan veled beszéltünk, tehát tanulsz valamit? Igen? Járok egyetemre, igen. Milyen egyetemre jársz? Egerbe járok. Hát ilyen sportszervezőire nyilván. Jó, ilyen sport, ez egy jó, hát ez komoly dolog. Nyilván a sport mellett akartam maradni, azért abban mozgok otthonosan. Úgyhogy amellett szerettem volna maradni, viszont én nekem az ilyen edzői, vagy ilyesmik, azok nem nekem valóak, az a baj. Aha, tehát ha edző nem leszel, úgy gondolod? Hát nem, inkább nem. Az mondjuk, aki 21 éves korában arra gondol, hogy edző lesz, igen. Az már igen rossz, már a kézilabda pályafutása szempontjából. Arra akarnék még rákérdezni nálad, hogy ugye te is tagja vagy annak a generációnak, amelyik ugye így a junior szinten nagyon magas szintre jutott, és gondolom, illetve kérdezem, hogy mennyire figyelitek ti egymást, tehát azok a játékosok, akik
ugye együtt játszottak, te egy picit fiatalabb vagy ugye azoknál, akik a debreceni világbajnokságot megnyerték, hogy figyeled-e a többiek pályafutását, illetve gondolsz-e néha arra, hogy mit tudom én, a Háfra Noni, hogy milyen gyorsan ilyen sztárjátékos lett, VB All-Star játékos, aztán a hullámvölgy a pályafutásába, ami következett, illetve hát most is ugye azért sokkal kevesebbet játszik, meg nem olyan szinten, mint egy-két-három éve, hogy ez úgy felmerül benned, hogy hoppá, lehet, hogy itt a Noni elkövetett egy hibát, vagy nem tudom, hogy elkövetette, de hogy ebből én majd tanulok, és másképp lesz. Én lehet, hogy lassabban megyek a csúcsra, de akkor tovább maradok, vagy ez csak úgy, hát ilyen az élet, most megy, aztán nem megy, majd lehet, hogy jövőre megint menni fog. Hát nyilván, mondom, minden ember más. Máshogy éli meg, más a felfogása ezekbe a dolgokba. Nyilván a Noni szerintem egy nagyon jó játékos. Nyilván most lehet, hogy van egy kis hullámvölgye, viszont biztos vagyok benne, hogy ő attól függetlenül tényleg nagyon akarja ezt, és ott is lesz a következő, nem tudom, pár időn belül. Ott lesz a például lehet, hogy Győrbe kezdőjátékos lesz, remélem, mert én nagyon szurkolok neki. Nyilván én minden csapattársamnak, akikkel kell ott játszottam, vagy akikkel itt bárhol, én mindig mindenkinek nagyon szurkolok, hogy jobb lehetőségei legyen, sokat játszon, tényleg elismerjék őt. Ilyenekről nagyon nem szoktunk egyébként beszélgetni, hogy most például akkor ő mit csinált rosszul, és hogy én azt ne csináljam, mert ez olyan, hogy lehet, hogy ami nála így sült el, az nálam másképp fog. Szóval én tényleg úgy gondolom, hogy minden ember más, és más a felfogása, más, hogy viszonyul a dolgokhoz, döntésekhez. Abszolút, ez egy teljesen bölcs meglátás. Gréti, figyelj, köszönjük szépen. Nekem még egy kérdésem van, én ezt nem tudom kiadni, aztán ha majd ragaszkodsz hozzá, akkor kivágjuk. A fejpántodról beszélj nekem, hogy ez kabala egyrészt, hogy te, jó, lát, nagyon szép hosszú hajad van, tehát nyilván valamit kell csinálni vele, hogy ne zavarja a játék közben. Te, miért a füleden van? Mert a fejpántot nem ott szokták hordani, ahol te hordod. Ez úgy jött, hogy kicsinek nem volt ennyi hajam, szóval kb. 10 szál konkrétan. És akkor nyilván kellett, mert az a 10 szál 150 felé állt. Úgyhogy akkor kellett ez, és aztán ez így rajtam maradt. És most már én csak úgy hívom, hogy ez az agyam egyébként. Hogyha én a pályára lépek, és ez nincs rajtam, akkor én nem tudnék kézilabdázni. Tényleg, azt se tudnám, mit kell csinálni. Szóval de jó, oké, de miért nem ott hordod, ahol mindenki más hordja? Tehát, nem tudom. Nem tudom. Ez nincs, vagy azért mondom, babona, vagy... Ez csak egy kabala, babona, ez muszáj. Jó, de egy valamire tökéletes, azon kívül, hogy akkor ezek szerint van agyad a pályán, nyilván úgyis lenne, hogy gyakorlatilag ez a te védjegyeddé válik, az biztos, aki látj, nem is kell, hogy lássák az arcodat, fejpánt a fülön, Kácsor Gréta. Tehát ennyi. Hát lehet. Na jó, de reméljük, hogy ennél még sokkal prózaibb ismertető jelen is lesz majd a sok-sok gól, meg a sok-sok jó eredmény. Na hát akkor azt kívánjuk, hogy ezt az idényt sikeresen fejezd be, és aztán Debrecenben minden alakuljon úgy, ahogy azt eltervezed. És köszönöm, ha nincsenek is vágyai, de teljesüljön mindegyik. Köszönöm szépen. Köszönjük, hogy beszélgettél velünk. Szia!